fekvő, babám, tőled kaptam. Fizetségül a szívemet néked odaadtam. Hely, szív nélkül, de szív nélkül nem tudok így élni. Eljöttem hát a szívemet tőled visszakérni. Hely, szív nélkül, de szív nélkül nem tudok én élni. Eljöttem hát a szívemet tőled visszakérni. Visszaadtad a szívemet, nem ismertem rája. Összetörted, meggyötörted, kínoztad halálra. Egy ilyen szívvel, beteg szívvel nem tudok így élni. Felmegyek az Úristenhez egy új szívet kérni. Egy ilyen szívvel, beteg szívvel nem tudok így élni. Felmegyek az Úristenhez egy új szívet kérni. Tisztelettel szólok a házigazdához, kérésére híven eljöttem a házhoz, hogy a jeles napon segítségem tegyem, és hogy a beszédterhét vállukról levegyem. Megteszem szívesen, amit kérnek sorban, ha majd a kulacsom belsejét megáztatják borban. Remegnek szavai, vágytól ég a szíve, hogy amit most érez, elmondhassam híven. Itt ragyogott föl az ő legszebb csillaga, ezen leányzót ő hitvesül óhajtja. Kedves jó szüleit, most arra kérem, engedjék el, hogy vele az oltárhoz lépjen. Hiszen mindkettejük szívének ez mostan a vágya, hogy elindulhassanak az élet útjára. Hogy mi a szándékuk, mondják meg most híven, szavaim után remélhet a szíve. Kedves vőlegény uram, van szerencsém bemutatni ékes mennyasszonyunkat, miután föltűzték fejére gyöngyös koszorunkat. Hát én ezt a mennyasszonyt körbejártam, jól megnézegettem, jól megtapogattam, és benne semmiféle hibát nem találtam. Így hát bátorkodom őt itt bemutatni, aki hibát talál benne, tessék nyilatkozni, van-e benne hiba? Nincs bizony. Akkor Lottos köszöntse! Én az ifjú pár! Kedves édesanyám, most tőled búcsúzom. Könnyeim peregnek, hisz tőled elválok. De lehet-e egy anyát könny nélkül elhagyni, a kapuból köszönve Fokhegyről búcsúzni? Hisz anya csak egy van. S jó anyám, köszönöm, hogy amíg te neveltél, nem múlott örömöm. Te voltál a féltőm, te a vigasztalóm, a nevelőm, a dajkám, az életet adóm. A hála könnyei hújjanak most rád, ígérem asszonyként is, gondolni fogok rád. Kedves édesanyám, anyai hűségedet, az Isten fizesse meg, csókold meg most őtet. Kedves édesapám, mikor te hozzád beszélek, szívemben ilyenkor nagy fájdalmat érzek. Hisz nem sajnáltad rám a fáradtságot, szenvedtél miattam sok álmatlanságot. Tudom, hogy nagyon szerettél, mint gyönge virágszálat, ápoltál, neveltél. Jóra tanítottál, a rossztól intettél, s végül mostan engem szárnyamra engedtél. Kedves édesapám, apai hűségedet az Isten fizesse meg, csókold meg most őtet. Uraim, hölgyeim, az idő elérkezett, hogy egy ifjú pár fogjon együtt kezet. Induljunk el tehát hamar, hogy az esküvő rendjében ne támadjon zavar. Induljunk el tehát szépen sorban, ki született előbb, s ki öregebb korban. De ne úgy menjünk ám, mint egy szédelgős menet, hiszen végmenetünknek egész úton nótázni lehet. Éljen az ifjú pár! Emelem poharam, mindannyiunk nevében az ifjú házaspárra. Kívánok hosszú, boldog életet, ezüst hajat, gyémánt szívet, és amire majd majdnem mindannyian vissza fogunk jönni, aranylakodalmat.
egészségünkre! Tisztelt vendégsereg! Áldja meg az Isten egész város népét! Különösen ezen páros személyeket! Kik örök hűséget esküdtek egymásnak, ne legyen bánatjuk soha ezen párnak! Szíveik tiszták, igazok legyenek, egymás hűségéről ne feledkezzenek! Kívánom Istentől éltök kezdetével, teljenek napjaik vígszívvel, örömmel! És ha majd lefolynak éltek napjai, fogadja be őket az egeknek egei, éljen az ifjú pár! És hát akkor lenne itt egy kis feladat. Anna, mi az a nagy mosoly? Nem akatőre figyeltek, én úgy látom, nem baj. Igaz? Látszik mennyire bánja. Na Zsolti, ismételd utánam a következőket jó hangosan, hogy mindenki hallja. Menni fog? Igen. Akkor ne így mondd majd. Tehát jó hangosan. Nyuszi ül a fűbe. Nyuszi ül a fűben. Ezt most kérdezed? Már így kapásból. Meg egyébként hallottuk ezt? Tegyél Nyuszi bele. ül a fűben. Hallottuk? Cseréljünk, megmutassam, hogy kell. Tehát tegyél ki magadért. Nyuszi ül a fűbe. Nyuszi ül a fűben. Ez az. Fűbe szundikálva. Fűbe szundikálva. Nyuszi, talán beteg vagy? Nyuszi, talán beteg vagy. Hogy még nem is ugorhat? Hogy még nem is ugorhat. Nyuszi, hopp! Nyuszi hopp. Nyuszi, hopp! Nyuszi hopp. Már is egyet elkapott! Már is egyet elkapott. Na gyere, nézzük, mit kaptál el! Örömmel emelem szavamat az októberi égre! Hála a jó Istennek! Megérkeztünk végre! Mint ahogy már Vőlegény uram is oly nehezen várta, itt van most már övé kiválasztott párja. Szeressék őt magát, szeressék a lelkét, szeressék majd, mint fiúk, feleségét. Így hát, kedves szülők, az ifjú párt, én átadom itten. Az egész vendégsereget pedig áldja meg ez a jó, hűvös, esőmentes, októberi jóisten. Szívemből kívánom. Egy kicsit segítek, sose csináltam még ilyet, de az első mondatnál megmutatom, hogy hogy is kellene ezt csinálni. De közösen kezdjük el. Tehát akkor... Nyisd ki babám az ajtót, csendesen meghallják szomszédok. Még egyszer. Nyisd ki babám az ajtót, csendesen meghallják a szomszédok. És akkor hallják, ott hallják, úgy is tudja hát a világ, hogy én téged szeretlek, hogy én téged soha nem felejtlek. Amíg hallják, ott hallják, úgy is tudja hát a világ, hogy én téged szeretlek, hogy én téged soha nem felejtlek. És hát akkor minden kedves vendégünknek viszontlátásra! Bent a teremben! Tisztelt vendégsereg! Kérek egy kis csendet, hisz így lesz értelme rövid beszédemnek. Most nem csak a szám, a szívem is beszél, és a jó akarat, ami bennem él. Szívem kívánságát szép szavakba öntöm, s mindannyiunk nevében az ifjú párt köszöntöm. Ők most lépnek rá az élet új útjára, ragyogjon hát rájuk a boldogság várja. Szerezzenek ők sok örömet egymásnak, szívemből kívánom az ifjú párnak. Esküszöm a répára, Esküszöm a répára, annak is a makjára, annak is a makjára, hogy az uramtól el ne maradjak, hogy az uramtól el ne maradjak, leteszem én is a fogadalmat. leteszem én is a fogadalmat. Mókuskája én leszek, Mókuskája én leszek, minden kívánságát teljesítem. minden kívánságát teljesítem. Ha kell, Ha kell, meg is pisiltetem. meg is pisiltetem. Masszírozom izmos testét, Masszírozom izmos testét, eltűröm az összes happyét.
Eltűröm az összes hepjét. Van neki? Aha. Esküszöm a kenyérre! Esküszöm a kenyérre. Annak is a belére! Annak is a belére. Hogy? Hogy? Mától fogva nem iszom! Mától fogva... Mit csinálsz? Hangosan! Mától fogva nem iszom. Vizet! Jaj! Vannak ám előzések. Velük is el lehet mondatni. Minden dolga idejével. Jó, hangosan tehát. Orvérzésig dolgozom. Orvézésig dolgozunk. No, de kedves vendégeink, éhező magyarok. Fogyok úra ügyben, íme. Itt vagyok, uram. Én viszem itt kérem szépen a házigazdákkal a nehezét, hát le kell fogyasztani a nászajánjé felé. Amit a két jó gazda ránk szánt, el kell azt tüntetni, innen medvas nélkül el nem távozhat senki. Ez alól kivételt csak a menyecskék kapnak, mert ők, ha akarnak majd, rakatnak maguknak. Kint jártam a konyhán, megkerestem a fejest, éhes a nászé, kéne és leves. No, ha hamarosan is készült az a friss leves, remélem az ifjú pár ettől lesz majd csak igazán heves. Mert belefőttem egy halomszárnyas, egy malmacsorda bikája, annak a szarva meg a farka, úgyhogy ha a vőlegény kieszi a levese javát, hát a nász éjszakán még bikának is képzelheti magát. Kapkodjak alá nászhagyas szájához, ha majd odavittem egy-két asztalához. Ha már sokat legyen, aztán jöhet majd a másik, mert már a szakács táncolni vágyik. No, de mielőtt a leveshez fognának, egy régi kakasfélelom, egy mondást hallottam. Ennek a strófának a végéhez ezt kaptam. Leteszem a tálat fejével, nyakával, hát elégedjen meg a mennyasszony, a vőlegény. Szép Magyarországnak nagy részét bejártam, de éjkáposztafélét sehol se találtam. Még a királyoknak is gondja vagyon erre. Áldott legyen a föld, hol termett a gyöker. De már nem dicsérem, dicsérje ő magát, hisz beleaprítattam 9 fél oldal szalonnát. 12 disznónak elejét, hátulját, hát keresse meg benne, ki fülét, ki farkát. Hisz már mennyasszonyunk is türelmetlenül várja, hogy vőlegényünk a farkával kínálja. A malacéról beszélek, ezért hát megkérem a vőlegényt magát, hogy keresse a farkát. Tényleg azt hittem, hogy a távban van? Feri. És kínálja meg vele, kedves mennyasszonyát. Jó étvágyat kívánok mindenkinek. El kell mondanom, hogy drága máma minden, a túró és a tejfel. Csak az a boldog ember, aki tejnek fej. Nem aki drága pénzt a hízat sors tejér, nem mérgelődik a savanyú túróért. Aminek is azt mondja a nejem, Ili, tudod apukám, mit kéne csinálni? Már én szólni akartam neki, hogy majd este Ili, de már mondta is tovább csicsergő szája. Ne vegyük mi ezt a méreg drága tejet, vegyünk inkább mi is egy fejes tehenet. Na tetszett az ötlet, rá is áton mentem, más is van fejem már, de csak mindig engem. Másnap aztán mindjárt Debrecenbe mentünk, és ott a nagyvásárba egy tehenet vettünk. Fehér volt a háta, fekete meg tarka, 138 centi volt neki a farka. Na ezt a tehénkét mi nagyon megszerettük, éjszakára be a szekrényhez kötöttük. Énekeltünk neki sok szép szerenádot, tettünk is alája egy szalmaságot. Másnap aztán mindjárt nekiálltunk fejni, hát én a látszokat is hívtam segíteni. Végére értünk a vacsorának, tele van a gyomra, sógornak, komának. Nincs már éjség, amelyet a gyomor sírjon, hiszen nincs is
már több jó, a nadrág szíjon. De ha valaki többet nevet, mint kellett volna, szóljon csak bátran, mert Dávidnál van a szolgani karbóna. Na és én úgy látom, hogy itt már nem éhes senki, evés után tehát táncoljon mindenki, kedves egészségére, mindenkinek a vacsorát, én az ifjú pár! Tehát ezen fennálló idők alatt mennyasszonyunknak össze kell gyűjteni a lehető legtöbb női, hangsúlyozom, női félpár cipőt, magaslankút, tehát lábbelit, végül is. Tehát feladat megvan, ám de azon hölgyek figyelmét szeretném felhívni arra, aki türelmetlen, nem bírja kívánni, míg mennyasszonyunk odaér hozzá, úgy a cipőjét dobja be ide középre a táncparkettre. Tehát aki türelmetlen, dobja be ide a cipőjét középre. Akik így könnyedén megváltak a lábberüktől, megkérem minden kedves hölgy, vendégünket, hogy fáradjunk ki, nézzük meg, tiszta, eltöröltek van a csapé. Fáradjanak ki, nézzék meg, hogy kinek a cipője, kinek a kezében van. A cipőket kiváltani csak táncol lesz. És üdvözlök mindenkit a hangkipőkés táncban, mindenkinek jó szórakozás, jó mulatás, táncoljon! Kedves Anna, leveledet megkaptam, és bátran mondhatom, hogy örömömben össze-vissza a már kezdődnek. Szaladgáltam az udvaron. Remek dolog arra gondolni, hogy ott a püspökledányi erdőbe barátkoztam veled. És megsimogattam a kis piros orcádat. Hogy hozzád dőgölőzhettem a szőrös pulóveredhez. Én akkor úgy éreztem, hogy emelkedik a farék alatt. Ami nőnök. Emlékszem. Aztán, ameddig szól a zene, addig táncolunk a társunkkal. Amikor a zene hirtelen elhallgat, a bugyit át kell cserélni. Bizony. Tehát a bugyi, az a bugyi, ez oda-vissza járkál. A zene indul. Kislány, vigyázz, elhíválsz, kislány, bugyidra vigyázz. Kislány, vigyázz, elhíválsz, kislány, bugyidra vigyázz. Aki kész, kezét a magasba. Szuper, megvagyunk. Kezemben tartok egy hatalmas tálcát. Tálca tetején szép agyasszony toltál. Cukrász uram bizony jól megizzadhatott, míg 100 tavai gácséltojásból így művet alkotott. Rakott a tetejére rózsát meg liliomot, amit úgy látom a kis kukta le is lopott. Beizzabált szegény, most már nyomhatja az ágyat, míg mi ebből leszünk, addig diétázhat. De tanulság legyen neki ez a mai ragzi, hogy amiben belenyalsz, nem kell azt habzsolni. Mert más kárán tanuljon minden okos ember. Elég, ha nyalakodsz majd, Ferikém, naponta csak. Egyszer. Jó hangosan mondtam. Kezdek, most nem kellett biztatni. Mennyasszony vőlegény, megunták az ülést. Kívánok hát nékik egy vagy két pördülést. De majd a mennyasszonyt én is táncoltatom, hogy lábai nem sánták. Ezzel bemutatom. Mindegyik asszonynak, embernek, legénynek, leánynak lesz joga, nem bánom, hogy a mennyasszonnyal párfordulót járjon. Táncolhat majd véle, mindenki majd kedvre, amíg a férje időt enged erre. De ne táncoljon ma itt senki mankóval, tömje meg a markát jó sok bankóval. Nászony asszonynál van egy üres kaska, a táncot én kezdem, a többi ráér.
Na és mivel nem látok én itt a pálcát, kezdjük hát el a mennyasszony táncát! Eledől, mennyasszony! Halljutok, kedves vendégeink! Leányok serege egyen megapadott, asszonyok serege egyen szoporodott. Itt van az újasszony, mennyecske ruhában, letette méltuszát, letette a fájtat. Szerelmet kívánok egymáshoz ti néktek, melyre a szeretet rózsaláncot tégyen. Hiszen sok éves gyümölcse ez a házasságnak, többet is ér, mint minden kincse a világnak. És mivel ti két szívet egymáshoz tettetek, sok számos éveket örömmel töltsetek. Végre, ha testetek elenyész, mint pára, nyíljék meg ti néktek az egektek vára, éljen az új pár! Piros szegfű, babám tőled kaptam. Fizetségül a szívemet, nék